zenét. Már megint én! Magas hegyekről van engem, mikor odatlak a törpikét. De a törpök élete nem csak játék és mese. Hallottál már a gonoszról, a csúcs, kopasz, hókusz-pókról? Ideje meglátogatnom a törpöket. Olvassunk névsort. Megint fogyni és szeretnék, ti megint mit csináltok? Semmit! Ne húzd a hajam! Törpinki és tört nagysága, ti most is beszéltek? Hát de nem is én beszéltem. Törtojárca és törpapa, ti voltatok? Persze, nagyon fontos megbeszélni valóban. Picur és törpingáló, habzsi és törpilla. Mind nevettek már megint. Csudi buli, vedd ki a fülecsedet. Törpirány és Lusti, rakjátok már ezt a kártyát el. Jó, talán elteszem. Szakadka és söpöltör, fejezzétek be a festegetést. Töprengő és hajbajnok, ti pedig a fodrászkodást fejezzétek be. De ezt még befejezhetem? Tuli-fuli, megint mi bajod van? Semmi, tanárnő, csak Törpiri már megint minden hülyeséget kérdez tőlem. Robotőr, tedd már el azt a kaput. Törpengető, szüneten gyakorolja a szertedre. Pont Törpilló és Kertésztől. Ugye nem akartok ma is korábban elmenni? De igen, elmehetünk 40-kor. Okoska, mi is volt a mai lecke? Egy pillanat. Nézzük csak. Megvan. Felírtuk címnek Apraja falva. Igaz, most már emlékszem, ma Apraja falváról fogunk tanulni. Apraja falva, Törpország egy eldugott kis települése. Lakói a törpök. Előbb beszéljünk azért egy picit Törpországról, mielőtt Apraja falva részleteivel megismerkednénk. Törpország államformájánál fogva egy alkotmányos monarchia, amelynek élén 5 törp urasága áll. Tetszik érteni? Igen.
sietek!